Üdvözlünk titeket a Tikitaka TV-n, ahol a mai videóban az Unibet támogatásával 10 olyan játékost mutatunk be nektek, akik a lehető legrosszabbkor hagyták el a klubjaikat. 10. Hakan Calhanoglu, AC Milan. Az AC Milan idén 11 év után először nyerte meg az olasz bajnokságot, amit annak rendje és módja szerint alaposan megünnepelt. A buli főszereplője mondhatni a buli báró, nem meglepő módon Zlatan Ibrahimovic volt, aki Hakan Calhanoglu-ról sem felejtett el megemlékezni azokban az emelkedett pillanatokban. A 40 éves legenda magához ragadta a mikrofont és arra kérte a már kicsit sem szomjas milánói közönséget, hogy ugyan már üzenjenek valamit Calhanoglunak. A publikum válaszul egy olyan szót kiáltott, amelyet mi itt most nem ismételnénk meg, maradjunk annyiban, hogy nem a szeretet szinonimája volt. Ibrának ez persze nem volt elég, még meg is ismételtette az előadást a közönséggel. Calhanoglu nem véletlenül kapta az ívet, a török válogatott középpályás az előző idényben az AC Milan egyik legjobbja volt, de aztán ahelyett, hogy meghosszabbította volna a lejáró szerződését, inkább aláírt a városi rivális Interhez, amely épp a Serie A friss bajnoka volt tavaly. Calhanoglu olyanokat mondott, hogy szeretne végre valamit nyerni Olaszországban, ezért döntött a váltás mellett. Minden esetre nagyszerű teljesítmény nyújtott a másik milánói csapatban is, amelynek mezében 7 gólt és 13 gólpassz számlált az elmúlt idényben, de az aranybizniszben csúnyán mellé nyúlt, idén ugyanis felcserélődtek a szerepek, és a Milán szerezte meg az első helyet az Inter előtt. Ibra meg lecsapta a magas labdát, más kérdés, hogy mennyire volt ez elegáns épp tőle, aki a Juventusból az Interbe, majd később az AC Milánba igazolt, így a klubhűség mintaképének ő sem tekinthető, ráadásul neki is volt rosszul időzített átigazolása, nem is egy, de erről is lesz szó nem sokára. 9. Mats Hummels, Bayern München. Háromszor volt német bajnok a Bayern Münchennel, kétszer a Borussia Dortmundnal és játszott a két csapat egymás elleni BL döntőjén 2013-ban. Mats Hummelsről van szó, aki a Bayern neveltje és a Dortmund csapatkapitánya volt, és az egész klubkarrierjét végigkísérte ez a kettősség. A bajorok 2008-ban előbb kölcsön, majd végleg a Dortmundnak adták a tehetséges középső védőt, akinek egyszerűen nem jutott hely akkoriban a müncheni sztárok között. Ott volt Lucio, Martin Demichelis és Daniel van Böjten, plusz a szuper tehetségnek kikiáltott brazil Breno. Eközben az anyagi csőd elől menekülő Dortmund meg volt rogyva, így nem tűnt a Bayernre veszélyesnek az ősi rivális, logikus lépés volt tehát Hummelsnek lehetőséget adni a fejlődésre. Néhány év alatt azonban megváltoztak a dolgok, a Dortmund ugyanis Jürgen Klopp vezetésével 2011-ben és 2012-ben megnyerte a Bundesligát, és Hummels volt a csapat egyik legjobbja, amely borsot tört a Bayern orra alá. Nem csoda, hogy a bajorok 2016-ban 36 millió euróért visszavásárolták az időközben klasszissáért Hummelst, aki ezután Münchenben is becsülettel tette a dolgát. Középhátvéd létére például 2017-ben felkerült az aranylabda 30-as top listájára is. De a nagy áttörés nem jött össze neki a Bayernnel. A hazai bajnoki címek mellett a BL-ben nem tudott a döntőbe jutni a müncheni csapat. Hummels helyesen volt már egyértelmű a kezdőben, ezért 2019 nyarán úgy döntött, visszatér Dortmundba, amely 30,5 millió eurót sem sajnált korábbi kapitánya újbóli megszerzésére. Ha csak egy évet marad még a Bayernnél, mindent vitt volna, ugyanis 2020-ban a bajorok az összes lehetséges trófeát elhódították, köztük a legfontosabbat, a Bajnokok Ligája serleget is. 8. Radamel Falcao, Atletico Madrid. Miután 2011 nyarán Sergio Aguero-t eladta az Atletico Madrid a Manchester Citynek, nem kellett sokáig várni a klub szurkolóinak arra, hogy egy hasonló kaliberű sztár csatár álljon a Diego Simeone féle nehéz tüzérség élére. Radamel Falcao megszerzése egyúttal szimbolikus is volt. Ha bárki azt gondolta, Aguero elvesztése láttán, hogy az Atletico nem nagy csapat, az a Falcao transferből láthatta, hogy van benne erő. A kolumbiai csatár ugyanis éppen az Európa Ligát nyerő Porto legnagyobb sztárja volt. 42 tétmeccsen 38 gólt termelt, és mindenki azon tanakodott, hogy melyik top csapat viszi majd el. Végül az Atletico lett a befutó 40 millió euróval. Nem volt rossz üzlet, Falcao ugyanis 68 spanyol bajnokin 52 gólt szerzett a klubban, aztán 2013-ban 43 millióért nagy meglepetésre az új gazdag AS Monaco-ba igazolt, amely éppen csak feljutott a francia élvonalba. Falcao a lehető legrosszabbkor lépett a távozás mezejére, ugyanis az Atletico a rákövetkező évben fantasztikus szezont futott. A csapat ezüstérmes lett a Bajnokok Ligájában és aranyérmes a La Ligában 2014-ben,
Az utóbbi sikerrel ráadásul a Barcelona Real Madrid páros 9 éve tartó egyeduralmának vetett véget a spanyol bajnokságban. De akkor már nem Falcaoval, hanem Diego Costával a center poszton. A kolumbiai csatár Monacóban ugyan megélt szép pillanatokat, de egy súlyos sérülés után már nem volt a régi, jelenleg pedig 36 évesen a Rayo Vallecano labdarúgója. 7. Esteban Cambiasso, Leicester City. A Real Madridban is megforduló és az Intert 10 évig szolgáló argentin középpályás 2010-ben volt a csúcson, amikor főszerepet játszott abban, hogy a milánói klub a bajnokok ligáját is megnyerve triplázni tudott. Több mint 300 interes meccs után 2014-ben egy évre a Premier League újonc Leicester Cityhez szerződött, és nagy segítségére volt a csapatnak abban, hogy a bajnokságot a 14. helyen zárva sikerült bennmaradni az élvonalban. A szezon végén a klub szurkolói az év legjobbjának választották, hiába volt már akkor a csapatjátékos a Riyad Mahrez és Jamie Vardy is. Természetesen a Leicester ezután nagyon szerette volna megtartani Cambiassót, új szerződést ajánlottak neki, de ő úgy döntött, hogy inkább a görög Olympiakoshoz igazol. Utólag biztos másként határozott volna, ugyanis ezzel kimaradt a modernkori futballtörténelem egyik legnagyobb csodájából, hiszen a távozása után a Leicester City óriási meglepetésre megnyerte a Premier League-et. Igaz, Cambiasso is bajnok lett 2016-ban az Olympiakosszal, de azért biztos más lett volna Angliában aranyérmet ünnepelni, mint Görögországban. 6. Philippe Coutinho, Liverpool. Nagy tehetségnek számított Coutinho, amikor mindössze 18 évesen Európába költözött. 2010 nyarán az Inter szerződtette a Vasco da Gama-tól, és a milánói csapat akkori edzője Rafa Benítez úgy fogalmazott vele kapcsolatban, hogy ő jelenti az együttes jövőjét. Nem így lett, Coutinho ugyanis nem hagyott mély nyomot maga után Olaszországban, és 2013-ban a Liverpool lényegében kikukázta őt Milánóból 13 millió euróért. Angliában aztán idényről idényre egyre inkább meghatározó játékos lett, míg nem a Jürgen Klopp kezei között formálódó, egyre nagyobb sikerekre hivatott csapatnak már az egyik legnagyobb sztárjává nőtte ki magát. Ekkor jött el a pillanat, amikor a Barcelona megkezdte hosszú násztáncát Coutinho elcsábításáért. A brazil mindenáron a Nou Camp-ba akart szerződni, és ennek érdekében a ráépítő angol klubját is lelkiismeret furdalás nélkül nyomás alá helyezte, hogy engedje el. Így is beletelt fél évbe, hogy a katalánok 145 millió eurós ajánlatára rábólintott a Liverpool 2018. januárjában. Coutinho azért távozott, hogy megnyerje a bajnokok ligáját, és az élet jól pofon vágta a Liverpool felé mutatott hálátlanságáért, mert hogy a rákövetkező idényben az immáron nélküle boldoguló angol klub lett a BL győztes. Méghozzá úgy, hogy az elődöntőben 3-0-ás hátrányból felállva épp a Barcelona ellen harcolta ki a döntőbe jutást. A Barca szempontjából tragikus visszavágó egyik bűnbakja Coutinho lett, aki 0-ás osztályzatot kapott a katalán Sport nevű laptól. Ugyan egy évvel később, 2020-ban immáron a Bayern München kölcsönjátékosaként Coutinho is megnyerte a BL-t, de a német klubban már csak kiegészítő ember volt, nem is tartottak rá igényt a továbbiakban. A középpályás azóta nem találja a helyét, hogy elhagyta az Anfield Roadot. Jelenleg az Aston Villát erősíti, ami mindent elmond a visszaesésének a mértékéről. Látogass el a büntető.com megújult oldalára és olvass exkluzív interjúkat a sportvilág magyar és külföldi szereplőivel. Ezen kívül elemzésekkel, sportszakmai tartalmakkal, könnyed ismeretterjesztő cikkekkel és portrékkal is találkozhatsz. A linket keresd a leírásban. 5. Cesc Fabregas, FC Barcelona. Többek közt Lionel Messivel együtt pallérozódott a La Masián Cesc Fabregas, aki egész gyerekkorában arról álmodozott, hogy az FC Barcelona mezében lesz világsztár. Az élet úgy hozta, hogy sztár lett, de nem Barcelonában, hanem Angliában élte meg pályafutása legszebb napjait. Még tínédzserként elment az Arsenalba, ahol Arsène Wenger vezette be őt a felnőtt futballvilágába. Egészen fiatalon az ágyúsok csapatkapitánya lett, és 2011-ben már úgy tért haza Barcelonába, hogy világbajnok volt a spanyol válogatott klasszisaként. Minden adva volt ahhoz, hogy beteljesítse a sorsát a Nou Camp-ban, de a saját földjén nem tudott proféta lenni. Pedig ha csak a statisztikáját néznénk, azt is hihetnénk, hogy minden a legnagyobb rendben volt, hiszen 152 meccsen pályára lépve 42 gólt szerzett, és 50 gólpasszt adott a gránátvörös kék szerelésben. Prima mutató, csak hogy a hízelgő számok mögött megbújó valóság árnyalta a képet. Xavi és Andrés Iniesta mögött esélye sem volt rá, hogy megkapja a karmesteri pálcát, holott az Arsenalban 8 éven át
bebizonyította, milyen jól állt a kezében. 2014-ben telt be nála a pohár, és a képességeihez képest mellőzött Fabregas visszatért Londonba, ezúttal már a Chelseahez, amelyben újra a legjobb formáját mutatta. 2015-ben angol bajnok és a Premier League gólpassz királya lett. Mindezek ellenére a spanyol középpályás ott legbelül egy kicsit biztosan megbánta, hogy távozott Katalóniából, hiszen korábbi klubja a Barcelona triplázni tudott a 2014-15-ös idényben, vagyis a gránátvörös kékek a La Ligát, a spanyol kupát és a bajnokok ligáját is megnyerték, főleg utóbbi siker miatt fájhatott nagyon Fabregas szíve, evégre BL aranyat soha nem sikerült nyernie. 4. Michael Owen, Liverpool. A Liverpool a története során egy aranylabdást adott a futballvilágnak, Michael Owen-t 2001-ben. A drukkerek imádták a gólérzékeny csatárt, akinek csak az egyik jó tulajdonsága volt az, hogy futószalagon termelte a találatokat, aminek köszönhetően 1998-ban és 1999-ben is a Premier League gól királya lett. Ennél azonban több oka is volt a liverpooliaknak arra, hogy legendaként kezeljék. Owen a klub utánpótlásában nőtt fel, az 1998-as világbajnokságon pedig világszerte rengeteg rajongót szerzett magának, amikor 18 évesen Anglia legfiatalabb VB gólszerzője lett. Ráadásul Owen a Liverpool 2001-es kupa halmozásában is főszerepet játszott. Akkor már 6 éves semmit sem nyert a patinás klub, abban az évben azonban az első angol csapatként 5 serleget is a magasba emelhetett. UEFA kupa, Liga kupa, FA kupa, európai és angol szuperkupa arany került a vitrínbe, járt is az aranylabda az együttes legnagyobb sztárjának. Owent akkor már nagy erőkkel ostromolta a világklasszisokat gyűjtő Real Madrid, amelynek végül csak 2004-ben sikerült megszereznie az angol csatárt. Nem is ülhetett volna el pehesebben a támadó klubváltása. A rákövetkező idényben ugyanis a Liverpool megnyerte a bajnokok ligáját, még úgy is, hogy a csatár sorban a klasszis helyét a középszerű Milan Baros vette át. Eközben Owen a sok sztár között nem tudott érvényesülni Madridban, így egyetlen év után visszatért Angliába, de hiába akart Liverpoolba hazamenni, soha többet nem öltötte magára szeretett klubja mezét. A Newcastle United dobott neki mentővet, és ugyan később a Manchester Unitedben is játszott, ott meghatározó szerepet már nem kapott. 3. Mikael Laudrup, dán válogatott. Meggyőztes volt a Barcelonával, de nyert spanyol bajnoki címet a Real Madriddal is, olaszt pedig a Juventusszal. Mikael Laudrup a dán futball valaha volt egyik legnagyobb alakja, aki akkor élte a fénykorát, amikor az ország a legnagyobb futball sikerét aratta. Furcsa módon a korszak egyik legjobbja kimaradt az 1992-ben megszerzett Európa bajnoki címből. Az akkori torna szenzációja az volt, hogy egy olyan csapat nyerte meg, amelyet előzőleg számításba sem vettek. Nem is vehettek, hiszen Dánia eredetileg nem szerepelt az indulók között, a selejtezők során ugyanis nem tudta magát kvalifikálni a tornára. Az északiak csak azért indulhattak el a Svédországban rendezett kontinens viadalon, mert a selejtező csoportban előttük végző Jugoszláviát a politikai helyzete az éppen zajló délszláv háború miatt kizárták. A dán válogatottat a legenda szerint a strandról trombitálták össze beugróként, valójában viszont nem volt akkora meglepetés, hogy ők mehettek az EB-re, hiszen a kizárás már 1991-ben a jugoszláviai háború kirobbanásakor felvetődött, mint lehetőség. A dán csapat gyakorlatilag készült arra, hogy ott lesz a 8 csapatos EB-n, olyannyira, hogy végül a döntőben a világbajnok német válogatottat is legyőzte. Mikael Laudrup nem sérülés vagy más szokványos okból maradt le az aranyjáratról, hanem azért, mert a selejtezők első 3 meccse után még 1990-ben lemondta a válogatottságot, miután annyira összeveszett Richard Müller Nielsen szövetségi kapitánnyal. Ugyanígy tette a másik Laudrup fivér, a nem kevésbé nagy klasszis Brian is, ő azonban nem sokkal az EB előtt 1992. áprilisában visszatért a válogatottba, és a Bayern München játékosaként a csapat egyik legjobbja volt a tornán, meg is választották az év dán labdarúgójának. Michael csak egy évvel később, 1993 nyarán tért vissza a nemzeti csapatba, melyet egyébként még akkor is Nielsen irányított. 2. Mesut Özil, Real Madrid. Nem lehet azt mondani, hogy Mesut Özil nem nyújtott klasszis teljesítményt a Real Madridban. A német irányító a 2010-es világbajnokságon bronzérmet szerző válogatottban robbant be igazán a nemzetközi elitbe, ahol a sérült Michael Balakot helyettesítette nagyszerűen. A királyi gárdát irányító José Mourinho kérésére a mai szemmel apró pénzért 18 millió euróért szerződtette a spanyol top csapat a Werder Bremenből Özilt a VB után, ő pedig 3 szezon alatt 159 meccsen 27 gólt és 80 gólpassz számlált a Realban. Főleg az utóbbi mutatójával Cristiano Ronaldo nagy kedvence volt,
mert futószalagon készítette elő neki a gólokat. Mindhárom madridi szezonjában Özil volt a La Liga assziszt királya, de nem vette jó néven, hogy 2012 nyarán kicsit az ő posztjára igazolták le Luka Modricot a Tottenhamből. Bár az első és egyetlen közös évükben a horvát nem tudta veszélyeztetni Özil státuszát a csapatban, a német karmester 2013 nyarán mégis úgy döntött, hogy eligazol az Arsenalba. Bánhatta, hogy nem maradt még legalább egy évet, mert a rákövetkező idényben a Real Madrid története 10. bajnokok ligája győzelmét aratta, amelyre már 2002 óta vártak a klub szurkolói. Így az azt megelőző 3 idény egyik legjobbja kimaradt a buliból. Özil 1-2 évig még hozta a világ színvonalat a Premier League-ben is, amelynek 2016-ban a gólpassz királya lett, de aztán egyre hanyatló teljesítmény nyújtott. Hazájában a 2018-as VB kudarc egyik bűnbakja lett, és mintha az évek során elvesztette volna a futball iránti szenvedélyét. 33 évesen még mindig a csúcson lehetne, mint a nála 3 évvel idősebb Modric, de Özil már csak levezet jelenlegi csapatában, a Fenerbahçe-ban. Első, Zlatan Ibrahimovic, Internacionale. Kétségkívül a világ valaha volt egyik legjobb olyan labdarúgója Zlatan Ibrahimovic, aki sosem nyerte meg a bajnokok ligáját. Az AC Milan színeiben idén 40 évesen olasz bajnoki címet ünneplő öntörvényű csatár karrierje alatt 48 gólt szerzett a BL-ben, amivel Andriy Shevchenkoval holtversenyben a 8. legeredményesebb játékos a sorozat történetében. Ruud van Nistelrooy kivételével csak BL győztesek előzik meg a sorban, ez is jól mutatja, hogy ilyen sok góllal nagy ritkaság az aranyérem hiánya. Hogy Ibrának nem jött össze a nagy siker a legrangosabb európai kupasorozatban, az nagy részt a rosszul időzített klubváltásai miatt alakult így. 2009 nyarán például azért hagyta el friss olasz gólkirályként az Intert, hogy a Barcelonával BL-t nyerjen. A katalánok mélyen a zsebükbe nyúltak, odaadták a svéd zseniért Samuel Eto'ot, plusz a hírek szerint még 59 millió fontnak megfelelő összeget is. Erre a rákövetkező szezonban a José Mourinho vezette milánói klub ült fel Európa trónjára az 1965-ös meggyőzelme óta először, méghozzá Eto'o hadható segítségével és vezérletével. Mindeközben Ibrahimovic a Nukemben leginkább azzal hívta fel magára a figyelmet, hogy a Barcelona öltözőjében indulatosan azt vágta az ott istenként tisztelt Pep Guardiola fejéhez, hogy teleszarod a gatyádat, ha csak meglátod Mourinhót. Ezért vagy másért, de Guardiola nem akart sokáig együtt dolgozni a svéd fenegyerekkel, aki 46 meccsen elért 22 gól és mindössze egyetlen év után távozott az AC Milánba. Hozzá kell tenni, hogy ez sem volt jó húzás, mert a következő szezonban 2011-ben meg épp a Barca nyerte meg a bajnokok ligáját. Ez volt tehát az a 10 játékos, aki a lehető legrosszabbkor hagyta el a klubját. Írjátok meg a véleményeteket a toplistánkkal kapcsolatban a videó alatt kommentben, ha pedig tetszett az összeállítás, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és további focival kapcsolatos tartalmakért iratkozzatok fel a csatornánkra.